Szia! Szia! Van barátod? Is. What? Elég bonyolult válasz. Miért? Hát mert összevesztünk. Mert hogy egy hétig nem beszéltem vele, és ő közben ráírt egy másik csajra. Az kemény, de én azt gondoltam, hogy miért nem én? Te is lehetnél. Egyre jobban hangzik. De miért? Miért ne? Miért nem csókoltál még meg? Ez lett volna a kérdés. Nem tudom. Hoppá, amúgy ezeket így el kéne dönteni, hogyha nincs akadálya, akkor meg kell csinálni, nem de? De. Miért? Mert Nem, félreértesz. Miért nem ugrottál még a nyakamba és kérded, hogy vigyelek haza most azonnal? vigyél haza. Ugorj a nyakamba. Megyek. Hopp! Kapsz? Aha.